Sziasztok! Ez itt Kozi és Leontek. Az első Slender videónkat szeretnénk megosztani veletek. A Shadow sorozat első részével, a Szanatóriummal fogunk játszani. Kezdjük! Az első pálya betöltés. Meg is van. Nos, tehát mi most egy elhagyatott szanatóriumban vagyunk, ahol nekünk 8 darab papírt kell összegyűjteni. Hát lehetőleg anélkül Slenderman elkapna minket. Ja igen, ezt már tapasztaltuk, hogy hiába nem szedünk fel egy lapot se, akkor is itt lesz hirtelen. Igen, egy idő után akkor is elkezd minket üldözni. Úgyhogy sietnünk kell a papírkák megtalálásával. Ó, azt hittem hirtelen valaki volt itt. Egyébként, aki nem tudná, Slendermanről elvileg csak egy kitalált személy, vagyis hát szörny, de találtak róla úgymond bizonyítékokat egy kisvároskának a könyvtárában. Ó, első lap. Gyerekek rajzoltak róla képeket, akik elvileg el is tűntek ezek után, és soha nem is találták meg őket. Viszont a másik sztori szerint bárkit megtámad, aki gondol rá, és ezáltal terjeszti a gondolatát, mert neki nincsen igazából saját akarata. Szóval nem tudjuk, mi az igaz. Valaki kitalálta, és van. Hát igen. Annyi a lényeg. Na hát ez nagyon gyors, már 2 papírkánk is találtunk. Jaj, hát ez egy nagyon gyors kör volt. Csiklapra tenni nem. Jó, fehér nikkel. Öltényes fehér nikkel. A második próba. Az első elég gyors volt. Hát akkor nézzük hát, milyen van érdekes szanatórium ez, ilyen fura. Hirtelen azt hittem, hogy erőmű. Nem tudom milyen gép ez, mint a paksi erőműben lennénk egyébként. Ez valami. Most egy gáztűzhely, aminek a tetején van egy ilyen csapóajtó, vagy mi? Hát ez nem tudom, milyen szerkezet akar lenni, vagy Na mindegy, inkább hagyjuk. lehet a generátor. Lesz Slender dühös, lesz hozzányúlunk, úgyhogy inkább hagyjuk. Lehet, az ő cuccai. Ja, ők kísért ebben a szanatóriumban. Ja. Nem értem, minek rak ilyen lapokat oda. Igen, egyébként. Jó, várjál. Így most mehetünk. Akkor most próbáljunk meg nem Valahogy itt 2 lapot. Az előbb forogtak, vagy mi? Nem forogtak. Hanem Próbáljuk meg pörgetni őket. Hát ezt nem. Pörög, hát nem lehet csinálni. kikapcsoltad. Bázd meg, megint elfelejtettem. Na, valahol keressünk egy lapocskát. Ja, valahol, de egy kurva kibaszott nagy hely. Ez az egész. És Slender el tud rejtőzni, itt az a lényeg. Igen, egyébként volt már több próbálkozásunk a videóval, ami nem sikerült, és ott volt egy olyan eset, hogy konkrétan a falba beleteleportált, és úgy kapott el minket. No escape. Na, hát akkor megvan az első lap. Most? Hát, hogy nincs kijárat. Ja, az úgy komoly. Nem akarok kimenni, hát Slenderrel akarok találkozni. Direkt az életemben. Ó, itt vagyunk a mosók. Ezt utálom, ezt a részt. Ó, még egy lap. Vagyis mégsem utálom, mert van mindent. Ezt nem tudtam elolvasni, majd megállítjuk ja, és feliratozzuk maximum. Átléptem egy kosarra. Na szóval... Fú, ez már félelmetes hely. És 2 irányba lehet, a kurva élet. Igen. Próbálj meg még lapot találni. Ó, itt van lap. Always watching. Jó, nem lehetett olvasni. Menjünk a WC-be, Slender ellen elbújok. Nem találsz meg úgyse. Nem tudok bemenni. Nem? Kurva életben. Slender meg fog találni így. Slender. Hopp, valahol itt is van. Ott van, szembefutsz vele. Kanyarodj, vagy menj el, nem tudom. Nem értettem, mi ott valaki. Pont szembefutottál vele. Hát ez az. Na, megint nem a sok gépek. Mi volt a fallal? Nem tudom. Mennyire jár? Lehet Slender. Nem lehet meg tudni. Azt hiszem nem, 3?
Remélem, hogy... Nem figyeltem egyébként Ja, annyira. Na, mondjuk nem érdekel. Majd Az a meglátjuk a lényeg, következő lapnál. Próbáljuk meg összegyűjteni az összes lapot, aztán egyébként nem tudjuk mi a játék vége, hogy olyankor most kiszabadulunk, vagy Slender elenged. Slender így is vigyák minket. A kurva nyert Rezex. Én nem reszkek, a telefonod Hát rezgett. azt mondom. Na, még egy. Ó, gyönyörű. Talk my girl. De honnan az így Now coming for me. Az jó, mert amikor elkezdek futni és elkezd lihegni, hallgassátok, akkor egy srác, Igen. egy felnőtt srác liheg. Igen, ez egy srác hangja. Hát nem nagyon Aki liheg. kérdéses, hogy miért akart ide bejönni, mert erről nincs említés a játék elején. Menjünk inni, szomjas lett a srác. Cola automata, Slender itt amit járt. Slender felborogatott mérgében. Ez még jó lehet. Figyelj, diétás kólájuk is van. Ha, tiszta komoly. Egyébként nem Nem értem, hogy engedik. egy szanatóriumban minek kólás automata, mert szerintem Slendernek tetszik. az ott tartottak, már nem igazán volt apró, maximum beosztottak le. Lehetett. Honnan veszed te azt? Voltál már ott? Simán. Na, még egy lap. No one server. 5 lap a 8-ból. Hú, ez rekord. Ez eddig rekord, eddig a Nem kellett volna ide bejönni. során 4 volt a maximum, Ajaj, ez gáz lesz. ami sikerült. Jó, erre is el lehet jönni, jó van. Úgyhogy ez Hú, már, azért valamiért ez fel. már egy komoly rekord. Ajaj, már rossz. Már változott a zene is egyébként, már sokkal hatásosabb és... A franc! Jaj, Slender! Úristen! De akkor mégis bejön. A kurva! Francba! Ruhadjál meg! De egyébként így dülöm. Micsoda Demi. Nem tudom, lehet, hogy ő is be volt így zárva és Na, kicsit megszakkant. Hát, egész életét itt érte le. Ja, nem, több helyen nyilván, bocs. Igen. 5 lap, 5 lap lap. emberek, 5 lap, ez azért rekord. Na próbálkozunk meg még egyszer, hát ha sikerül esetleg a 8 lap. Ja. Azt mondja, eddig próbálkozásom volt? Fú, hát videón kívül nagyon sokadik próbálkozás. De videón belül. Ez a Harmadik? második. Nem, mert egyszer már elkapott, úgyhogy 2 lapnál elkapott. Igen, bocsánat, nem figyelek. Akkor ez a harmadik, ugye? Harmadik, jó van, mindegy biztos. Igen. Úgyhogy mondtatok semmit. Jó, ezt elrontottam, na mindegy. Beszélni nem tudok már. Megijedtem Slendertől, nem tudok beszélni, hagyjat a végén. Még számítógépek is voltak ezek a Ő itt nem kéne lenni, ez nem volt itt fogvatartottaknak. tényleg? Nagyon jó életük volt. De most komolyan, most miért lapokat gyűjt ez a csávó? Miért nem számítógépeket viszi el? Egyszerű jobb lenne, jobban megélne belőle. És Slendert is elengedni, mert a számítógép leszarja a számítógépeket Slender. Ki tudja. Nem mondjuk lehet, hogy azért meg is Ott keresi az áldozatait, bejelöli Facebookon, aztán oda hívja őket. Slender a Facebook barát. Így van. Most akkor Na, találj egy itt már lapot, aztán... voltam. Szerintem minden jöttem. Hát nem. itt nincs lap. Ne találkozzunk Slenderrel, még nincsen nap. Az mi? Az... Ez egy nem- mosogatógép, vagy mosógép? Igen, ez a mosoda, és... Ez mosópor! Bazd meg! Minden szart itt hagytak egyébként. Nem baj, itt szállsuk. Ez új ez a lap? It's route to star. Hát egy szem volt rajta. Hát ez az, látlak téged. Látlak, az I see you. Nem baj, az. Nem az Itt a volt. kijárat, ugye? Ez kijárat. Lehet, hogy Ez egyébként ez lesz a kijárat, mert fogalmam sincs, hogy mi lesz a játék vége. Hát logikusan ez a kijárat, mert Hát, más nincs itt, csak ajtók. És az összes ajtóban ilyen mellékhelyiségből vezet. egyébként azt sem értem, hogy elvileg ez egy szanatórium, tehát itt beteg embereket kezeltek, de ajtó az nincs. Hát Hát, beteg hogy- emberek kitépték az ajtót még. Hát de zsanérostul, mert még a zsanér sikerülne. Nem jó, mert már megint jön a Slender. Nem baj, hát pont az a lényeg. Hát így nem tudom megszeretni az összes lapot. Na, találsz még. Már félek tőle. Elnézést, én iszok egy kortyot. Én annyit játszottam már ezzel, hogy félek tőle, amúgy nem játszottam sokat még. Bazd meg, innen vettem fel egy lap. De mely itt volt? Nem, ott kell lenni a másik oldalt egy lap. Nem, a szekrény mögött. Always hunting. Mindig vadászok. Mindig? Tényleg, amikor... Menekülj!
bemegyek a sarokba. Nem kapszál? Basszus! Hát most nem tudtam hova menekülni, az ajtó kijárat ott volt. Elfutni nem tudok mellette. 2 lap. Na jó, hát... Még egy próbálkozás, Még egy próbálkozás? Még egy utolsó és utána. Egy gyors próbálkozás. Utána mennünk kell. Mennyi izé, fél egy van. Jó van. Egyébként, ha esetleg ti kijátszottátok már, vagy tudtok valami megoldást, hogy lehet Kijátszani. gyorsan megkeresni a lapokat, tehát esetleg tudjátok a helyüket, akkor Persze. nyugodtan leírhatjátok nekünk kommentben. Beírod, hogy no clip, és akkor No. átmész a falokon. Nincs kijárat. Vagy nincs menekvés, hogy magyarosítsak egy kicsit. Nincs slender. Slender nélkül. Ezek a shadow key, vagy... Igen, egyébként nem tudunk játszani más verzióval, mert amit letöltöttünk, az egy demo változat, és a többi pályát le kéne venni, ami kemény $5 kerül. Igen, már alapból a Prisonnal akartuk játszani, ugye a börtönössel, mert ott elvileg be kell menni Slender, úgy tudjuk. Ha mondjuk itt se sokáig izé vár. Hát igen, nem nagyon várat meg minket. Hú, most bejöttem a Sötét szobában. Hát minden szoba sötét. Igen, egyébként, de nem nagyon kéne zsákutcába futni. Hát jó, de Hopp, anyád. most a lámpa egy kicsit. Hol? Mi van? Hát ez most így elkapott a fal minket. Így van. Hát van ez így. Hát van ez így, legközelebb megpróbáljuk végigvinni. Ha bármi ötletetek, eszetekbe jut bármi, ami segíthet a játékkal, akkor vagy linket tudtok adni esetleg egy másik verzióról, amiben a többi is játszható, akkor nyugodtan kommenteljétek, linkeljetek nekünk. Igen, ha valaki tudná, hogy lehet játszani a Prisonnal, az küldhetne egy linket kommentbe. Ezt mondtam, hogyha valaki de én a Prisonnal akarok játszani, nem az összessel, hanem csak a Prisonnal. Azt jó. akarom kipróbálni mindenképp. Tehát ha tudjátok, akkor nyugodtan linkeljetek, kommenteljetek. Köszönjük, hogy megnéztétek a videót. Sziasztok! Sziasztok!